Télapó, te... És miért van itt ilyen sötét? Télapó? Tényleg nagyon sajnálom, de nem tudom kivinni most az ajándékokat. Mi? Nem tudod kivinni az ajándékokat? Nem, ahogy hallod a hangomon, megbetegedtem. De jobban leszel, és akkor kiviheted. Ezzel nem segítem a legteljesen. Rád és Cassie-re bízom ezt a feladatot. De... Megcsináljuk. Számítok rátok. Cassie, készen állsz? Igen, Télanyú, előkészítettem Télapónak a vérszarvasokat, megkeféltem őket. Most nagyobb feladatunk lesz. Télapó Micsoda? beteg, és mi nekünk kell kivinni. Jaj, ne. Ebben biztos Télapó? Igen. Én is ezt kérdeztem tőle. Jó, akkor felpakolom az ajándékokat, és este indulunk, akkor nem? De este indulunk, számítok rád, Cassie. Cassie, ugye tudsz vezetni szánt? Félig. Rendben, menjünk. Jó, siessünk, hogy minden gyereknek legyen ajándéka. Igen, egy gyerek sem marad ajándék nélkül, ha rajtam múlik. Igen. Itt az első gyerek. Nos, nézzük. Maja, ő szerintem egy lány. A neve a Jólistán van. Jó, akkor adok neki ajándékot. A házába rakja, mivel nyitva van. Nem szép dolog betörni. Boldog karácsonyt! Hagyok neki itt lufikat is. Rendben, csak siessünk még ma. Minden gyerekhez el kell jutnunk. Jó, tudom. A neve a Jólistán van. Jó. Boldog karácsonyt! Boldog karácsonyt! Kezdjünk ennél a háznál, ennél a rózsaszínnél. Boldog karácsonyt! Az ő neve a rossz listán, de még így is megajándékozhatod. Nem, Cassie, ide nem adunk ajándékot. De Az hát... itakó ember utálja a karácsonyt, és mindenkit, aki szereti a karácsonyt. Tényleg, nézd, itt van egy új ház. Menjünk. Ő jó vagy a rossz listán van? Ő a jó listán van, de ne feledd el ehhez a házhoz, ne rakj ajándékot. Mehetünk. Rendben, ugye nem raktál ajándékot, mert ha raksz. Nem. Rendben. Nem hiszem. Ajándékot kivétel nélkül. Hogy érted azt, hogy kivételni? Júj. Télanyu, ne! Szólnom kell Télapónak. Mi történt itt? Télapó! Télapó? Mi a manó?